Szóval, mint Endre is mondta, az irodalom népszerűsítés piaci szerepéről fogok beszélni. Úgy gondolom, hogy manapság keveset olvasnak az emberek, főleg szép irodalmat olvasnak keveset, nyilatkozta Viola Sandra a 24.hu pucérra vetkőzött egy költőnő az Oktogonnál című videójában 2014. augusztus 7-én. Az alapvető állítás, amiből kiindulva létrehoztam az Instaverset, az volt, hogy az emberek kevés kortárs irodalmat olvasnak, válaszolta Keller Dória PS magazin kérdésére 2015. júniusában. Egyik jelszavam, hogy a vers trendi, és ezt most szeretném ismét bebizonyítani, Viola Sandra Blick 2015. Az irodalom menő, legalábbis én, aki benne mozgok, így gondolom, ezt szeretném átadni másoknak is. Keller Dória Fél Online 2015. Ugyan kitiltja meg, hogy a WC-n ezentúl nem Bartinai Lajost olvassunk, teszi fel a kérdést szintén Keller Dória fenti PS magazinos interjújában. Szeretném, ha az irodalommal foglalkozó embereknek is akkora publicitás járna, mint a más területen dolgozó alkotóknak, Keller Dória Librarius. Bízom benne, hogy így többen fognak az irodalomhoz visszafordulni, így Viola Sandra, aki a Velvet.hu 2014. június 4-én azt is kiemelte, ha kell, bikiniben mondok verset, ha kell, a meztelen testemre írom fel a költeményeket, akár a véremmel is, a lényeg, hogy ne hagyjuk a verset meghalni. Idézet vége, idézem. Sokakat veszünk rá egy-egy vers elolvasására azzal, hogy kicsit felplimpeljük a szövegeket. Keller Dória Lendület magazin. Viola Sandra szerint akciói már akkor célt érnek, ha a bulvár médián keresztül emberek tömegei figyelnek fel a kortárs irodalom problémáira, hiszen, mint azt az irodalmi jelennek 2014. augusztus 10-én adott interjújában kiemeli, ezeknek köszönhető, hogy rengetegen vitáznak és gondolkodnak azon, mi az oka annak, hogy ennyire háttérbe szorult a kortárs irodalom. Szerinte sokan morfondíroznak most a következő kérdéseken is, mégpedig, hogy vajon mit lehet tenni, hogy ez ne így legyen, így kellett csinálni, hogyan én teszem, vagy máshogy hogyan. Véleménye szerint elkezdtek foglalkozni a problémával, és ez az első lépés a megoldás felé. Az Instavers és a testverselő költőnő irodalom népszerűsítő törekvése véleményem szerint a lehető legtávolabb állnak egymástól. Mégis, ahogy a fenti interjú idézetekből is láthatjuk, több ponton találkozni látszik a két, az utóbbi időben legnagyobb feltűnést keltő, a szakmát a legjobban foglalkoztató projekt. Jelesül abban, hogy mind a két vállalkozás abban az alapvető állításból indul ki, hogy 1. az emberek keveset olvasnak, 2. főleg szép irodalmat olvasnak keveset, 3. ez egyáltalán nincs rendben, 4. változtatni kell rajta, és 5. olyan módon kell erre a kulturális szektorra vagy piacra, illetve a vélt vagy valós veszteségekre felhívni a figyelmet, ahogyan a megcélozni kívánt fogyasztói réteg az alkotók szerint leginkább befogadhatónak véli a kortárs irodalmi szövegeket. Kemény fába vágnánk a fejszéket, ha meg akarnánk vizsgálni, hogy vajon igaz-e az az állítás, hogy az emberek keveset olvasnak. Az elmúlt 5 évben jelen konferencián is számtalanszor merült fel az egyre közhelyszerűbb állítás, miszerint az írás történetében nagy valószínűség szerint még soha nem használták ennyien a kommunikáció ezen módját, így valószínűleg soha nem töltöttek annyi időt betűk olvasásával az emberek, mint napjainkban. Tudjuk, hogy ez az internet korának egyenes következménye, és azt is tudjuk, hogy konkrét számokban nagyon nehéz kifejezni. Sajnos a rendszeres tudományos kutatás alig bír lépést tartani az internetes trendek változásaival, a nyilvánosságra kerülő adatok majdnem, hogy egy időben évülnek el megjelenésükkel. Feltételezésünket talán alátámasztani látszik viszont, hogy a Központi Statisztikai Hivatal adatai szerint 2014-ben a magyar lakosság 86,7%-a volt napi internet használó, az internetes tartalmak jelentős része pedig szinte biztos, hogy írva van. Jól mért adatok hiányában most gondoljunk csak saját Facebook aktivitásunkra, üzenetekre, online cikkekre. Véleményem szerint ezt figyelembe véve elég nehezen állítható, hogy az emberek kevés időt töltenének olvasással, sőt, valószínűleg aktív idejük nagy hányadát ezt teszik ki. A kortárs irodalom fogyasztására tett kijelentések a fentiekből következően megint csak nehezen ellenőrizhetők. Pontos adataink az internetes kortárs szépirodalommal foglalkozó blogokról, Facebook oldalakról, YouTube csatornákról egyrészt alig ha állnak rendelkezésünkre, és ha nyilvánosak lennének is, naponta lehetne, kéne róluk valamit mondani. Egy valami viszont biztos. Ha valaki a kortárs irodalom népszerűsítésébe kezd,
nem mehet el szó nélkül a honi könyvkiadás helyzete mellett, és nem kerülheti meg azt sem, hogy valamit mondjon a kortárs irodalmi könyvek piaci pozíciójáról. Annál is inkább, mivel elsőre úgy tűnik, de erre még visszatérünk, hogy mégiscsak ez az a termék, amelyet marketingolni, eladni kívánna, hiszen ez az, amit pénzért meg lehet vásárolni, a marketing célja pedig nem más, mint vásárlásra bírni a fogyasztókat. Hál' Istennek a könyvpiac adatai ellentétben az internetes tartalmakéval sokkal rendszerezettebben mértek és így ellenőrizhetők, ráadásul az adatok nyilvánosak, az mkke.hu-n vagy a ksh.hu-n bárki hozzájuk férhet, így ebbe könnyebben betekintést tudunk nyerni. A szabad forgalmú közoktatási tankönyvek nélküli könyvpiac forgalma 2015-ben 45 milliárd 830 millió 344 ezer forint volt, ami 3,24%-os forgalmi növekedést jelent a 2014-es adatokhoz képest, ez olvasható az mkk.hu-n. 2014-ben 17 millió 953 ezer könyvpéldány jelent meg. Ugyanebben az évben a Magyar Könyvkiadók és Könyvkereskedők Egyesülete szerint a szépirodalom a fikciós művek kategóriája volt a könyvkiadás legjövedelmezőbb ága. Az ide sorolható művek fogyasztói áru forgalma a könyvpiac 31,2%-át tette ki. Ez a ksh.hu szerint nemzetközi összehasonlításban is jelentősnek számít. Ezek szerint az adatok szerint 2014-ben minden 10. kiadott könyvből minden 3. szépirodalmi fikciós mű volt, nagyjából ennyi gyerekkönyv, illetve ismeretterjesztő könyv jelent meg az évben. Egyáltalán nem vagyok a számok embere, de ha a fenti 31,2%-os aránnyal számolunk, 2014-ben durván 5 millió 600 ezer példányi szépirodalmi könyv jelenhetett meg. Ez a mai magyar könyvpiacon belül egyáltalán nem tűnik kevésnek, viszont ha a pénztárcánkon mérve nézzük mindezt, mást mutat. A 2014. évi könyvforgalom becsült hozama 59,5 milliárd forint volt a KSH szerint tankönyvekkel együtt, ami lakosonként átlagosan 6028 forint könyvekre fordított éves kiadást jelent. Erről az MKK leszámolja a tankönyveket, így durván 4000 forint per fő, per könyv körüli számot kapunk, ennek 30%-a durván 1200 forint, vagyis ennyit költ egy magyar nyelven olvasó ember szépirodalmi könyvekre egy évben. Ha belegondolunk és jól számoltunk, ez egy átlagos, új megjelenésű szépirodalmi könyv árának a fele vagy egy harmada. Ha ezt összevetjük azzal, hogy színházjegyre durván 2000 forintot, míg mozijegyre 2300-2500 forintot költenek az emberek a ksk.hu adatai szerint, kiderül, hogy a kulturális piac ezen szegmense tényleg kicsi, viszont akárhogy is nézzük, 2015-ben csak ez egy 12 milliárd 228 millió 912 ezer forintos piacot jelentett, még ha az adatok azt is mutatják, hogy 2014-hez képest az ágazat piaci részesedése 11,82%-kal csökkent. Ezekből az adatokból több dolog világosan megállapítható. Egyrészt, hogy a kortárs irodalom a könyvpiacon belül egyáltalán nincs rossz pozícióban, viszont az is látszik, hogy 2015-re vagy nem értek be az irodalom népszerűsítő projektek gyümölcsei, vagy ezek a projektek egyáltalán nem hatnak számokban kifejezhető módon a könyveladásra. Másrészt, a könyvpiacon az elmúlt években bármennyire látszik egyfajta fogyasztóbarát átalakulás, olcsó könyvekkel, gyönyörű dizájnnal, kreatív könyvsorozatokkal, sőt, a sztároknak kijáró óriás plakátos hirdetésekkel, telt házas könyvbemutatókkal jelentkeznek a kiadók, mégis az adatok azt mutatják, a szépirodalmi könyvpiac nem nyer nagyobb teret magának, nemhogy nem bővül, de 2015-re jelentősen csökkent. Ebből az is következik, hogy a szépirodalmi kiadók úgy látszik nem tulajdonítanak jelentőséget saját piacuk bővítésének, nem találják a megfelelő eszközöket, vagy el vannak foglalva a versennyel a fejenként 1200 forintnyi szépirodalomra fordítható bevételért. Ugyanakkor az is lehet, hogy felismerték, nem érdemes pénzt, időt, kreatív tőkét áldozni arra, hogy a magyar könyvpiacnak is mindössze 30%-át kitevő réteg terméknek több vásárlót szerezzenek, márpedig ez csak az ő feladatuk lenne, hiszen legyenek bármennyire is népszerűek az olyan kezdeményezések, mint az Instavers, ezt a feladatot nem tudják és nem kell ellátniuk. Mi tehát az irodalom népszerűsítés piaci szerepe? Egyrészt
az írás adatvált felülete az Y és az Z generáció számára már nem a könyv. Nem azért, mert a fiatalok és általában az emberek nem olvasnak, hanem mert a könyv és a papír alapú írás véleményem szerint a papírhoz kötődő szépirodalommal együtt az írás történetében zárójelbe tehető zárány. Jelen pillanatban az egész életünk a digitalitásban, Friedrich Hitlerrel szólva, a számítógépek mikroprocesszorainak tranzisztoraiban szerveződik, így az írás aktuális jelen is ez. Lapis József szerint a böngésző versolvasó számára a korábbinál is kevésbé lehet világos, miért jó az egyik vers és miért nem az a másik. Egyáltalán korán sem egyértelmű, mi is az a vers, hol kezdődik és meddig tart az irodalom. Idézet vége. Már csak azért sem, mert az internetes szövegtartalmak nem részei többé a papír alapú írás használathoz kötődő irodalmi diskurzusnak. Egy posztirodalmi jelenség pedig nem győzhet meg, akár meztelen testekre vérrel írt versekkel sem tömegeket arról, hogy forduljanak vissza az irodalomhoz, és használjanak egy elavult médiumot, mert akkor kudarcra vannak ítélve, ahogyan a Testverselő projekt is. Egy posztirodalmi kezdeményezés akkor sikeres, ha újra kondicionálja azokat a tartalmakat, amelyek addig nem voltak felhasználhatók internetes médiumokon, ezek lesznek sikeresek, például az Instavers. Varga Péter szerint egyébként sajátos összefüggés van a líra műnem specifikumából következő potenciális megvalósulások, valamint a megjelenési közeg kiszélesedése között, ugyanis az utóbbi években megerősödő különböző költői szubkultúrák, színterek nem csekély mértékben virtuális mezőn bontakoztak ki, idézet vége. Ezért van az, hogy jelenleg elsősorban a lírai műfajok reinkarnálódnak az internetes felületeken, amelyek ott kezdenek sikeres működésben. Vagyis nem kell, hogy ezek a jelenségek saját sikeres fenntartásokon túl más, nemesebbnek vélt célt hallucináljanak működésük mögé, például irodalomra nevelést, olvasás vagy irodalomnépszerűsítést, stb. Annál is inkább, mert mint a fentiekből látszik, ez nem több téli bábnál. De semmi jog az elkeseredésre, sőt, véleményem szerint az Instavers típusú posztirodalmi jelenségek éppen kezdik megtalálni a saját piacukat, éppen kezdik kitalálni azokat a termékeket, amelyeknek sikeres marketing eszközei lehetnek. Az átalakulás jó például szolgálhat a zeneipar, amely az utóbbi 10 évben megtanult a hordozók értékesítése helyett az efemer jelenségekből, koncertekből, exkluzív eseményekből és luxus kiadványokból élni. Az írásipar jövője is ebben, és nem a tömegkönyvek kiadásában van. Rendezvényszervezőként azt tapasztalom, hogy az elmúlt években nehéz nem rentábilis, teltházas irodalmi eseményt csinálni, vagyis az emberek nem zárkóznak el attól, hogy ezért a művészetért pénzt fizessenek, csak lévén mindenki kezében van már egy, nem hordozók megvásárlásával, hanem események látogatásával szeretik ezt megtenni. És ez csak egy, az utóbbi pár évben átrendeződni látszó írás-piac jól látható változásai közül, hogy releváns hasonlattal éljek, ezek a jelenségek az irodalom utáni írásipar Facebook oldalának csak az első pár száz lájkolói. Köszönöm szépen a figyelmet!